Köszönje szavai. A párnákat igazgatni. A bűz. Azt gondolni folyton, mikor viszi már el az ördög. Értem, vajon mikor jön el? Mikor visz el az ördög? A barátságra. A barátságra. Elhervadt a hölgy. És így bennem lehervadt a vágy. Anyegi? Maga egzotikus ízlésű férfiú. Vele menne? Ment. Egyszer fogadtam. Nos, ez esetben mit szólna a bájos Volkonszkaja hercegnőhöz? Vagy tüneményes vendéglátónkhoz, az anyjához? És a kettőhöz együtt? Szép tevőnk találkára siet? Nem, uraim. Várja egy kurtizán. Fáj a fejem. Viszlát holnap. És azután. És azután. Nincs már pénzem rá. Mikor viszel az ördög? Meghívások. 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 Ez mi? A bácsikám haldoklik. Végre. Kéri, hogy tegyen tiszteletem nála. Hóegek. Betegágy. Orvosságok. Ha szabad megjegyeznem, az elhunyta anyagilag előnyös lehet önnek. Úgy van, Guillaume. Úra szükség. Anyegin.
A végső percig várta önt. Az úr virradatkor kelt. Anyisia, az én napirendem eltér a nagybátyámétól. A jegyző odakint várja. Én, Nyikolaj Alexejevics Anyegin, születtem 1768-ban, épp elmém és emlékezetem teljes birtokában, a múlandó világot elhagyván Istenhez megtérve, ingatlanjaimat és minden ingóságomat ráhagyom néhai öcsém egyetlen fiára, Jergenyi Vasiljevics Anyeginre. Ráhagyom Pszkov járásbeli Prokopszkojai birtokomat, melyen 20 ablakos kőház áll. Ráhagyom jobbágyaimat, 500 lelket, kik szerették, tisztelték, és dolgosan szolgálták urukat. Ráhagyom Gorelovó, Tusinó és Babkinó falvakat. Ráhagyom továbbá a Szorot folyó menti ártéri mezőket és a Koszogorovói tavakat. Ráhagyom Moszkvai házam, mely a kereszt felállítása templomnál. A templom mellett. Itt hagyom önnek az okiratokat. Amennyiben nincs ellenvetése, itt írja alá, kérem. Tegnap egy ifjú leánnyal láttalak szót váltani. Ki volt az? Helybéli lány. Az úr néha könyveket kölcsönzött neki. És te folytatod ezt a nemes hagyományt? Igen. Ezt a könyvet kérte el? Igen. A távollétében földbirtokosok keresték. Nem érdekel. És hogyha megint jönnek? Mondd nekik azt, hogy gyászolok. Bravo! Lám egy vadorzó. Ki maga? Lelőhetném. De hát... én mindig is vadászhattam itt. Lenszky vagyok. Vladimir Lenszky. Kraszmagorinból. Nem, sose hallottam róla. De hát az a szomszéd birtok. Na és? Na és, van egy szokás. Vadászunk egymás birtokán. Századok óta él ez a jog. Ellentétben velem. Ön Anyegin unoka öccse? És hogyha az vagyok? Meghajolok. Hajoljon.
Nos, akkor hát lelő? Esetleg a kornyikálásért. Szegény néha és Hubert lám műve már is műkedvelők martaléka lett. Ebédelt? Nem. És éhes? Igen. Ebédeljünk. És aztán lelő. Ha untatni fog. Persze a zsákmány az enyém. Lám a kutyáknak ínyükre van Anyiszja paraszti főztje. Nekem is ízlik. Engem nem kényeztetett el az Ínyenc Pétervári konyha. Ó. Szóval leköltözöl ide? Talán. Ez meglepő. Miért? Legalább ennyire meglepő az, hogy te magad, aki egy rangos német egyetemen végeztél. Itt vidéken keresel költői babérokat. Igen, de velem más a helyzet. Én itt születtem. És a múzsám is itt van. Szóval a múzsát? Egy nő. Bocsáss meg. De végül is a helyedben én inkább Péterváron herdálnám el az örökségemet. De hát mire? Pétervár hétfő este. A Voronkovban kellett fulladoznom a Dahov tábornok szájából áradó herkulesi bűztől. Kedden este a lovasgárdisták bálja, sarkantyúk és bundák tarkafalkája. Szerda este irodalmi szalon, ifjú poéták kibírhatatlanul lapos versei. Már megbocsáss. Hát folytassam még? Semmiképp. Borzalmas. Hát az. Köszönöm az ebédet, de mennem kell. Hova lehet itt menni? Várnak valahol. Hol? Larinéknál. Kik azok? Szomszédaim. Szomszédok? Áruld el, úgy érdekelne. Mondd, miről beszélgettek? A lekvárfőzésről? Az állattenyésztésről? Vagy összegyűltök és kórusban énekeltek hamisan? Hát megütjük a pétervári mércét. Ezt talált. Kérlek, jöjjön máskor is. Ez parancs? Nem, ez kérés. Nos, majd megfontolom. Kellemes estét kívánok a múzsáddal. Megismerkednél vele? Talán. Miért habozol? Ők szívesen megismernének. Te jó ég. Szomszédok. Jó napot! Jó napot! A kertben lehetnek. Megkeresem őket. Jó napot! Jó napot! A lánya szépen dalol.
Azért nem egy énekes, de kedves, hogy dicséri. Áfonya likőrt, Monsieur Anyagin. Köszönöm. Egy kicsit keserű. Nem, igazán üdítő ital. Élvezi a vidéki életet? Igen, roppant kellemes. Gondolom azért kicsit hiányolja a kifinomultságot. Nem, korán sem. Sokáig marad itt? Még nem döntöttem el. Irigylem a szabadságát. Én ide házasodtam. A tisztelt férje? Tüdővész. Részvétel. Anyagin szerint az énekem megszentségteleníti Schubertet. Hát való igaz, de Mademoiselle Olga most kitörölte a rossz emléket. Köszönöm, Monsieur Anyagin. Énekeljek még? Nincs már idő rá, mindjárt vacsorázunk. Akkor majd utána. Énekelj el az én dalomat. A Monsieur Anyagin, ő a nagyobbik lányom. Tatjana. Nem maga írta. Dehogy nem. Magának. Látja, nem hisz nekem. Örülök, hogy végre megismerhettem. Nagyon sokat hallottam már önről. Na és ismeri Vladimir verseit, Monsieur Anyagin? Sajnos még nem. Nekem felolvassa őket. A jó költő múzsájának dalol. Ha megjelenik az első kötete, Pétervárra költözünk. Talán szomszédok leszünk. Meg lehet. Örömömre szolgálna. Les Américains n'hisent pas. Álomvilágban élnek, nem ér fel hozzájuk a valóság. Mademoiselle Olga, ha jó körökben kíván forogni, mindenképpen fejlesztenünk kell társalgási készségét. Monsieur Triquet igyekszik bevezetni Olgát és Tatjánát a francia nyelv finomságaiba, no és persze korunk divatos eszméibe. Igen. Kenyeret? Oroszország csupán felvette egy civilizált ország maszkját. Valójában bártalatlan, a jó ízlés csupán hírből ismeri. Ezért Franciaország és a francia irodalom igazi megértése de rigueur Oroszországban. Úgy véli? Ön ugyebár Pétervárról érkezett, Monsieur Anyagin. Úgy van. Ismerős volt? Hogyne. Egykor a Buranov család alkalmazásában álltam. Bizonyára ismeri a tábornok urat és bájos hitvesét. Buranov ismerősen hangzik. Volt náluk valami botrány. A lányukkal kikezdett a nevelő. Enyhébb az ilyenkor szokásosnál. Akkor ez egy másik Buranov család. Bizonyára. Szóval igen? Monsieur Anyagin, Andrej Petrovicsot érdekelné, mihez kezd nagybátyja birtokával. Sajnos nem tudtam felvilágosítani. Mihez kezdek? Mármint, hogy itt marad, gazdálkodni fog-e? Nem, azt tervezem, hogy bérbe adom. Bérbe adja? És kinek? Azoknak, akik megművelik. A jobbágyoknak? A jobbágyság feudális intézmény. Civilizált országban el kell törölni. Erre iszom. Ez abszurdum. Lázálom. A nagybátyja nem az ön szeszélyei játékszerének szánta a birtokot. Lehet, de nem értem, mi okon volna egy halott akaratát szolgálni. Minden oka meg volna rá. Ennek az országnak csak ártanak a politikai kísérletek. A születés jogot ad arra, hogy birtokoljuk egy embertársunkat. Tatjana, hóbortos eszméket vallasz. De az élet észhez térít minket. Így van, Monsieur Anyagin? Engem nem térített észhez, madame. Tessék. Mikor fog hazatérni, uram? Mármint Pétervárra. Megbeszélt találkozói vannak.
Mondd le őket. Tessék. Mondd le őket. Megdöbbent, uram. Igen, magamat nem kevésbé. Mademoiselle Larin. Monsieur Anyagin. Egymaga jött. Egy könyvet szeretnék kölcsönkérni öntől. Egy bizonyos könyvet? Egy regényt esetleg. Egy bizonyos regényt? Nem. Jöjjön. Ismeri Richardson műveit? Igen, ismerem. Eléggé szószátjárírónak tartom. Csak ugyan? Anyám nem tartja túl jónak az irodalom hatását. Kire gyakorolt hatását? Bárkire. Főleg rám. Nagybátyám más véleményen lehetett. Kedvelte magát. Felolvastam neki a betegágyánál. Kedves magától. Jó volt hozzám apám halála után. Megnézhetem ezeket? Csak tessék. Unalmamban rajzolok. Unalmában? Ezek a barátai? Nem, csak ismerősök. Ilyen Pétervár, ami ennek rajzolja? Annak rajzolom, aminek látom. Különös. Nem osztja húga lelkesedését a városért? Szeretem a vidéket. Ez magának való. Nem régen hozattam. Rousseau egyik könyve. A címe az Új Eloise. 2 szerelmes egymáshoz írt leveleiből szerkesztett regény. Indulnék is. Ha gondolja. Köszönöm. Tényleg bérbe adja a földjét a jobbágyoknak? Igen. Igen. De bevallom, restségből teszem, Mademoiselle Larin. Túl nagy tehernek érzem a gazdálkodás felelősségét. Sajnálom, a csalódást okoztam. Ez 12-szer pattant. Gyere, próbáld meg. Ügyes. Nem könnyű ám. Csak lapos kővel érdemes próbálni, és fontos a helyes csukló mozdulat. Igazad van, nem könnyű. Nem találod a helyet? Dehogy nem. Ez itt a helyem. Elégedett vagy? Barátom, ne próbáld leírni a leírhatatlant.
Monsieur Anyagin, ön uram leírhatatlanul öntelt. Mondd, elolvasnád néhány versemet? Minek? Érdekel a véleményed. Dicséretre vágysz. Hidd el nekem, bírom a kritikát. Különcvonás költőben. Miért gondolod, hogy rossz, amit írok? Nem gondolom, biztos. Kiváló. Akkor hát olvasd el. Nézd, ott megy Tánya. Tánya? Tatjana, Olga nővére. Sokat sétál erre. A te helyedben, vagyis a költő volnék. Azt hiszem, Olga helyett inkább Tatjánát választanám. Nem kedveled Olgát? De igen, kedvelem. Akkor miért jobb a nővére? Nem jobb, csak annyit mondtam, ha költő lennék, Olga helyett inkább Tatjánát választanám. Mi bajod Olgával? Semmi, Olga tökéletes. Mondd már, milyen? Tökéletesen tökéletes. Meg hát szeretitek egymást, úgyhogy... De szerinted Tatjana milyen? Milyen? Nem mondtam, hogy ő valamilyen. Páratlanul jó érzés lehet ilyen magabiztosan ítélni. Ennyire otthon lenni a világban. Én sehol nem vagyok otthon. Miért sértődtél meg? Csupán megjegyeztem... Unom a megjegyzéseidet. Vidékiesnek tartod Olgát. Igen. Mert az, és ezt te is jól tudod. És szerinted én is vidékies vagyok? Igen, nagyon is. Kérlek, Jevgenyi, ugye tréfálsz? Nem én. Rendben, nem vagyok elég kifinomult neked. De akkor miért barátkozol velem? Hogy kifinomult vagy-e vagy sem, a legkevésbé sem érdekel. Valóban? Gyerünk, siess már, Dadus. Jól van, ne zavard. De hát mire jó ez? Tudom, hogy ki fog elvenni. Egy katona lesz a férjed. Mindig ezt mondod, Dadus. Pedig Lenszky Oroszország legkevésbé katonás férfia. Látod, a te férjed is katona lesz. Egyetlen katonát sem ismerek. Még nem. Most mit mutat a viasz? Törődj bele a sorsodba. De miért?
Kerül az álom. Kerül az álom. Mesélj a lánykorodról. A lánykoromról. Azt mondd, voltál-e szerelmes? Nem álmodtunk szerelemről. De hát férjhez mentél. Mert Isten úgy akarta. 13 esztendős voltam. Az én lányám még annyi se volt. Nagyon-nagyon sokat sírtam. Kibontották befont hajam, és az oltárhoz vezettek. Nem is figyelsz rám. Mi bajod, no? Csak nem vagy beteg. Nem vagyok beteg. Nem vagyok beteg. Meg kell hívnunk a helyőrségi tiszteket. Babus azt mondta, Tatjánát katona veszi el. Magáról is azt mondta. Úgy is lesz. Elvesz a katona, szívem meghódítója. Maga lép. Igen? Magát ütötte le. Igen? Igen. És hívjuk meg Monsieur Anyegint is.
Igen, igazad van. A nagybátyja iránti tiszteletből. Kérdezzük meg Tatjánát. Az ő névnapja lesz. Tánya? Nem fogadná el a meghívást. Nem jönne el. Kifinomultabb ő annál. Vagy legalábbis úgy képzeli. Azt hittem, barátok. Azok vagyunk, de összekülönböztünk. Politikán? Nem. Akkor miattam? Ó, nem, dehogy. De biztosan. Ő a titkos hódalom, igaz? Te maga megvédte az erényem. Min különböztek össze? Egy semmiségen. Szüksége van egy ilyen barátra. Úgy értsem, szeretnéd, ha meghívnánk a névnapodra? Egy italt leszünk. Gyere, Tatjana, Monsieur Triquet csak rád vár. Mesdames, messieurs, s'il vous plaît, silence. Silence. Merci. A Tatjánánk névnapját ünnepelvén szeretnék megosztani önökkel egy rövidke ódát, amit én magam költöttem. Notre chère Tatjana tiszteletére. On vous écoute, monsieur. De celle dont le jour est fêté, admirant le charme et la beauté. Son regard douce et enchanteur répand sur nous toute sa lueur. Figyelmeztettelek, hogy ne késsen. Igen. Miért késtél? Belle endormie. Priez toujours, belle Tatjani. Azt mondta, szűk körben ünnepelnek. Hazudtam. Igen, csináljuk miért a tánchoz. Félre. Mesdames et messieurs. Merci. Köszönöm. Jó. Monsieur, várjon. Köszönöm a levelet. Bocsánatot kell kérnem öntől, uram. Hiba volt elárulnom, hogy mit érzek.
Hiba volt, de nem is lett volna önmaga, ha titkolja. Csodáltam a levelét. Csodáltam? Igen. A nyíltságát megindította nyíltsága. Mindazonáltal semmiképp sem szeretném, ha kellemetlenül érezné magát, mert nálam van a levél. A levél az öné. Kérem. Az öné. A szerelem, úgy mondják, élénkíti az érzékeket, de tompítja az észlelést. Nekem, kisasszony, nem való se a szerelem, se a házasság. Szóval nem viszem hozzá az érzéseimet? Nem tehetem. Nem érti, hova vezet ez? Egy ilyen vallomás. Egy csók. Esküvő. Család. Kötöttség. Unalom. Hűtlenség. Tudom, hogy nem ilyen jövőt képzel el magának. Nem. Nem. Hiszek benne, hogy lehet másképpen is, hogy... Hogy mi? Hogy... Ne haragudjon, hogy felzaklattam, de higgye el, a saját érdekében mondom ezt. Maga fiatal és túlságosan fogékony. Akárki, bárki más iránt, akit az útjába küld a sors, ugyanilyen szenvedélyre lobbant volna. Sajnálom, ha azt sugalltam, hogy én különleges vagyok. Ön semmit nem érez? De igen, kedvelem magát. Számomra maga nagyon bájos. És higgye el, elszomorít a fájdalma. De ez a kén, ami gyötrén, nem tart soká. Egy-kettőre elmúlik. Mintha elfújták volna. Csodálja majd, hogy bármit is érzett irántam. És idővel megismer valakit, aki méltó a szerelmére. Ez vár rám? Ilyen jövőt jósol nekem? Igen. Olyannak látja a szívemet, a lényemet, ami ennek hinni szeretné. Valójában nem él bennem a titkos vágy, hogy megmentsenek önmagamtól. Menjünk vissza a vendégeihez. Megátkozza önmagát. Monsieur Anyagin. Magát.
Mademoiselle, akkor hát szabad a következő táncot? Vladimir, egyetlen táncot kérek még. Megígérte? Kérem. Egyet. Csak egyet. Semmit. Olgával táncolok. El akarod csábítani őt? Így van. Ha így volna, nem lenne nehéz dolgom. Nincs szemed? A mennyasszonyod ifjú és tüzes. Szabad, kisasszony? És ingatag. Monsieur Triquet. Monsieur Triquet, nem látta Vladimirt? Que tu es belle, mon ange. Assieds-toi à côté de moi. Mi baj? Miért félsz? Csak én vagyok. Hallottál Vladimir felől? Nem. Miért? Olyan komolyan veszel minden apróságot. Nézd! Ott van! Eljött! Hiányzott nekem. Nagyon hiányzott. Hova tűnt? Annyit kerestem, de mintha a föld nyelte volna el. Korán elmentem. Megbocsát? Nincs miért megbocsátanom. Hiba volt, hogy táncoltam vele. Jöjjön ide. Jöjjön. Jöjjön. Csak nem volt féltékeny rá. Maga
Maga a mindenem. És maga nekem. Szerelmem. Eljövök holnap. Délután itt lesz? Itt leszek. Eljövök. Szépen megfogalmazott kihívás. Gratulálok hozzá. Nagy kár, hogy egy könnyen tisztázható félreértés nyomán született. Ön súlyosan megsértette ellenfelét. Csak így adhat elég tételt neki. E nézetében ön bizonyára megerősítette. Alig, ha kell emlékeztetnem, uram, ha nem fogadja el a kihívást, nevetség tárgyává válik. Akkor hát elfogadja? Rosszul jár. Mit mondott? A lapátok járása nem szabályos. Valószínűleg korhad a tengely. Késik. Gyakran szokott. Elkésett! Elkésett, uram! Valóban? Mennyit késtünk? Többet a megengedett 15 percnél. A segédje miért nincs itt? Monsieur Guillot tölti be ezt a tisztet. Ő szolga. Nem fogadhatjuk el. Helyes, akkor fejezzük be ezt a komédiát. Vladimir? Ha szót kíván váltani ellenfelével, a közvetítésemmel teheti meg. Vladimir. Elkésik. A szolgáját jelöli ki segédnek. A viselkedése sértő. Mondd, szükség van erre. Megsértette dolgát, a nőt, akit szeretek. Nem békülhetek ki veled. Ez félreértés. Nem békülhetek. Kérlek, Vladimir. Nem békülhetek. Ám legyen. Öt lépés. Egy. A küzdőfelek egymástól 30 lépés távolságra állnak fel. 2. A sípszó után a küzdőfelek elindulnak egymás felé. Bármikor tüzelhetnek, de nem léphetik át a megjelölt határt. 3. Ha nincs találat, a küzdőfeleknek meg kell állniuk. Így miután egyikük tüzelt, a másik hasonló távolságból viszonozhatja a lövést. 4.
A küzdőfeleknek pisztolyukat az ellenfélre irányítva kell elsütniük. Amennyiben a golyóváltás során egyik felet sem éri találat, a párbaj folytatódik. 10 lépés! Kérem, álljanak a kiinduló pontra. Felkészülni. Vladimir.
Elment. Váratlanul elutazott. Azt mondta, ne is várjuk vissza mostanában. Hova utazott? Nem mondta meg. Magára hagyom. Köszönöm. Sakkot kapott. Olga kiheverte gyászát, hát persze. Ő olyan, mint én. Gyakorlatias. Igazán jó férjet kapott. Egy huszár vette el. Nagyon boldog az ifjú pár. De Tatjana, ő másféle alkat. Nagyon nehéz dolgom van vele. Házasságról egy szót sem hallani tőle, és ha én említem, akkor is leint. Hát ezért jöttünk el hozzád. Roppant különös. De miért is ne? Tatjana? Ha meg tudnék szeretni valakit, hozzámennék. Szeretni? A szerelem a te helyzetedben megengedhetetlen fényűzés. Miért menjek hát férjhez? Azért, lányom, mert ideje megállapodnod. Azért, mert nyűg vagy jó anyád nyakán. Azért, mert muszáj. Adok neked egy tanácsot. Házasodj meg, és szokj össze szépen a férjeddel. Talán még jó barátok is lehettek. Aztán, ha annyira vágyol arra a híres szerelemre, megtalálod a násziágyon kívül. Hogyha férjhez megyek, hűasszony leszek. Szép szavak. Jöjj ide, Tatjana. A bőre kitűnő. A viselkedésén kell javítani. Jól látok? Hisztál? Marsa? Rossz a szemem, alig látok. Pénzszűke miatt csak fél évig maradhatunk Péterváron. Néném, ugye megérted? Elég lesz. 3 helyen mutatom be Tatjánát. A legelőkelőbb, legjobb körökben. Ha nem tud tetszést aratni, akkor bizony véllány marad, vagy kurtizán lesz. Az élet kegyetlen. Nézd meg a Volkonszky lányt, 30 évesen még hajadon. Az is marad, neki már befellegzett. Rémes teremtés.
Jevgenyi Anyagi. Kuzen. Mióta vagy itthon? Egy hete, talán 2. Merre jártál? Utaztam. 6 esztendeig? Olyan érdekes a világ? Olykor érdekes, igen. Gratulálok az esküvőkhöz. 3 éve volt, de azért köszönöm. Bocsáss meg, írnom kellett volna. Kellett volna, de megbocsátok. Van itt egy hölgy. Melyik? Ő ott. Vörös ruhában. Bemutatlak. Ki ő? Gyere. Megbocsát, uram, bemutatnék valamit. Természetesen. Bemutatom az unokabátyámat, Jevgenyi Anyagit. Monsieur Anyagin. Mademoiselle Larin. Ismerjük egymást. Valóban? Igen, kuzen. Láttam kegyedet, de nem voltam bizonyos benne, hogy kegyed az. No és? Én vagyok? Igen. Úgy látom, csodálkozik. Nem. Bocsássa meg csak. Bocsáss meg, hogy még nem mondtam, Jevgenyi. Tatjana a felesége. Ez igazán remek. Gratulálok. Köszönjük. Talán kitünteti régi ismerősét egy tánccal, hercegné. Soha nem táncolok, uram, de azért köszönöm. Bocsáss meg, kedvesem. Örülök, hogy eljött, uram. Így igaz, soha nem táncol. Kérlek, bocsáss meg, nem tudhattam, nem, hogy... Jevgenyi, én kérek tőled elnézést. Kérlek, bocsáss meg. Szólít egy igen terhes köteles. Anyagi! Újra itthon? De vajon minő szerepben most világpolgár vagy bölcselő? Hogyan már, bon viván! Uraim! Holnap találkozhatnánk. Kártya? Meglátom. Ma is korán távozik. Plusz a só. Plusz a la même chose. Sose kedveltem. Az osztrák nagykövet mit mondott? Az osztrák nagykövet. Rémes egészálló este államtitkokról faggatott. És Anyagin beszéltél még vele? Nem. Elég korán elment. Ezután gyakrabban is találkozhatunk vele. Furcsa ember. Megváltozott. Óhajt valamit, uram? Törődj a ládákkal. Uram? Csomagolj ki. Vagyis Péterváron maradunk, uram? Igen. Esetleg hozhatok valamit? Nem. Menj csak, feküdj le.
Drága Jevgenyi, írok önnek. Nem tehetek mást. Én már hatalmában áll, hogy megbüntesse tolakodó szívem. De ha van önben egy cseppnyi szánalom, nem fordul el tőlem a boldogtalantól. Szeretem önt. És ezt el is kell mondanom, másként a szívem. A szívem, mely a magáé. Biztosan megszakad. Nem vettem volna fel szégyenem, ha láthatnám akár csak hetente. Ha válthatnánk néhány szót, hogy aztán éjjel-nappal azokra gondoljak, míg újra látom. De azt mondják, ön emberkerülő, s hogy unja a vidéket. Igaz ez? Valóban untatja a vidék? Nem is tudom, miért jött el hozzánk. Miért? Meg se ismertem volna önt, ezt a kint és lázat. Egész életem utazás volt kettőnk találkozása felé. Első pillantásra felismertem. Tudtam, hogy őre vártam. Azt mondtam magamban, ő az, végre eljött. Segítsen rajtam. Oszlassa el kétségeimet. Lehet, hogy ez az egész üres képzelgés, múló délibáb, és egészen más sors vár rám. Gondolja el. Itt vagyok magamban, félig tébolyultan. Hát sem merem olvasni ezt. Titkolt vágyam tárgya. Tudom, hogy bízhatom önben. Mégis elgyengít a félelem és a szégyen. Tatjana. Hercegnő, a kendő. Nem kérem. Szinte látom a megvetés tüzét, mely büszke szemében ég majd, ha bánatomról olvasott. Mikor megismertem, gyengétsége csillagfényként rám ragyogott, de én nem mertem hinni benne. Lenszky halála aztán még messzebb sodort magától. Kitéptem szívemből mindent, mit szerettem, és gyökértelenül, elidegenülten úgy hittem, a szabadság s a béke megteszi a boldogság helyett. Istenem, mekkorát tévedtem. Meg is bűnhődtem érte. Nem. Nap mint nap magával lenni, követni mindenhová, nézni, látni minden mosolyát, szeme minden villanását, elmerülni lelke tökéjében, a hangját hallani, emésztődni a vágy tüzében. Ez a boldogság. Ebben nem lehet részem. Az időm lassan lejár, kincset ér minden nap és óra, és én mégiscsak vánszorgok unottan. Sivár minden napom, mikor nem tudom, felébredve már, hogy aznap láthatom magát. Ha tudná, milyen heves a láng, amely bennem lobog, és melyet megpróbálok eszemmel oltani. De feladom, érzelmeim ellen tovább harcolni nem bírok. Beletörődtem. A hatalmában vagyok. Ki írt, kedvesem? A kuzenom. No, és mit írt? Csak megköszönte a vendéglátást. Modortalan volt? Nem, csak nem volt miért megtartani.
Hideg vagy. Jó hét. Jó hét. Monsieur Anyagin! Monsieur Anyagin! Tudtam én, hogy ön az. Hercegnő? Mondtam is a társalkodónőmnek, az ott csak Jevgenyi Anyagin úr lehet. Különös. Tudja, már egészen messziről felismertem önt. És tényleg ön az. Voilà. Ön nem is korcsolyázik. Pedig nagyon kellemes, igazán kipróbálhatná. Habár megjegyzem, nekem feltörte a bal sarkam a korcsolyacipő. Ha tudnám, mennyire szenvedek tőle. Sajnálom. Nos, a társalkodónőm vár rám. Jobban felismerem a morgós hajtóságot.
Uram. Miért jött ide? Látnom kellett. Bocsásson meg. Nagyon kérem, hogy menjen el. Nem mehetek. Nem tudok. Miért? Mire való ez? Miért üldöz engem? Mert szeretem magát. Szeretem. Mondjam, mi lebeg a szeme előtt? Diadalt akar aratni? Botrányra vágyik? Nem. Mi ez a nagy változás? Miért váltotta ki önből ezt a tébolyt? Mert... Az, hogy viszont látott. Azért, mert én sem tudom. De amikor magára néztem, akkor önmagamat láttam meg. Nem. Téved. Téved abban, amit mond, és téved abban, ami ennek lát engem. Nem. Akkor évekkel ezelőtt meghallgattam önt. És érzem, tudom, hogy a jó szándék beszélt önből. Nem vádolom érte. Kérem, Tatjana, hallgasson meg. Kérem. Miért? Hadd mondjam el. Miért? Mert már előkelő vagyok. Már elég előkelő vagyok önnek. Jevgenyi, kérem, értse meg, hogy ez az egész, ez az élet. Az életem, amit itt élnem kell, üres és sivár. Higgy el, boldogan odaadnék mindent. Mindent, amit itt lát körülöttem a hajdani életemért. Igen. Mondja azt, hogy nem érez semmit. Jevgenyi, a férjem odafent alszik. Mondja, hogy szeret engem. Igen, egykor szerettem. De az már régen volt. Látja? Nem felejtette el. Nem. Tatjana, könyörgök. Legyen az enyém. Akkor régen azt mondta, begyógyul majd a szívem. Az öné is begyógyul, Jevgenyi. A magái begyógyult. Begyógyult a szíve? Ó, Istenem! Úgy fáj. Begyógyult?
Nem hiszem. Úgy fáj. Miért? Ugyan miért fáj? Mondja meg. Mondja meg nekem. Miért fáj? Azért, mert elkésett, Jevgenyi. Igen, hát nem érti, elkésett, Jevgenyi. Mentsen meg. Mentsen meg. Én már nem menthetem meg. Meg kell mentenie. Nem menthetem meg. Kérem, mondja, hogy szeret. Kérem, mondja ki. Hazudja. Mondja, hogy szeret engem. Szeretem, Jevgenyi, szeretem. Igen, szeretem. De értse meg, egy másik férfi felesége vagyok. Hőséget esküdtem neki. És hőséges is leszek hozzá. Halálomig. El kell mennie. De igen, el kell mennie. Mondjon le róla. Kérem. Kérem. Nem szabad. Nem találkozhatunk. Nem jöhet ide többet. Soha többet nem jöhet. Menjen el. Kérem, bocsásson meg. Bocsásson meg. Tisztelettel kérem, jöjjön be, nagyon hideg van. Szeretem a hideget. Érkezett levelem? Nem, uram. De... Igen.